Nem kellene itt lenned. Egész úton abban reménykedtem, hogy nem leszel itt. Mindenkinek jobb lett volna. Mark mesélt egy történetet, és bárcsak ne hinnék neki. Ha nem lennél itt, megtehetném. Így viszont... Endre, pontosan tudom, hogy ez minek látszik. Figyelj, hülye lennék szívózni veled. Mióta dolgozunk együtt? A faszom nagyon tele van, mind a kettőnkkel. Én gyanakodtam, de nem volt bizonyítékom. Vádaskodni meg nem akartam, mert a keresztfiad. Ezért mondtam, hogy hozza a pénz felét, hogy ne kamuzza azt, hogy én nyúltam le a pénzet. Na! Keresztfia! Tanulj valamit! Csak hogy soha többé ne hidd azt, hogy baszakodhatsz vele. Na gyere! Te fogod a lábát!